So we're here at Kaleti Station, Barosh-Ter. This is the end of the TBM tunnel for phase 1. The tunnelling works now are finished. The 2 TBMs that were used to tunnel, they've been removed. Minden szerkezet elkészült, föld alatti szerkezet. Apróbb munkák vannak még hátra. Ez a munka is elkezdődik, tehát a pesti oldali állomási szerkezeteknek az utolsó darabjai is el fognak készülni rövidesen. The overall length of this tunnel was 7.4 kilometers. There are a number of cross tunnels, 13 cross passages for pedestrian access in case of an incident. There are 12 ventilation tunnels as well. Azt lehet mondani, hogy a furt alagutaknál ugye modern szerkezeteket építettek a vállalkozóink, az alagutak minősége jó. Kifejezetten jónak mondható, érdemes végigjárni, ha valaki megteheti, önök talán végigjárták, gyakorlatilag nem lehet vízfolyást találni az alagutakba. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy az elkészült szerkezetek minősége nagyon jó. Ma világba épülő metróvágányok, illetve hát alagutak ezen a színvonalon épülnek, mint ahol mi tartunk. Illetve mi is azon a színvonalon építünk, mint ahol a világban bárhol építenek. Tehát nem is extrább, de nem is vagyunk az égvilágon semmibe se elmaradva. Metrót kell csinálni a földbe készült lyukakból. Right, so here we are. This is the end of the tunnel with Kaleti Station in the background. 7.4 kilometers from Etel-Ter, where we started, and number 10 station. This is the phase 1 complete of Metro 4. We're just hoping now for the financing for phase 2 and phase 3. These tunnels have been constructed by TBMs, and as you can see, we've been using precast concrete segments. These have been manufactured in Slovakia and transported to the project. They're very good quality. As you can see, it's a very clean and tidy project. Először beállítjuk a vágányokat ezekkel a speciális szerkezetekkel, úgy, hogy minden geometriai adat, amit mérni lehet egy vágánynál, nyomtávolság, túlemelés, geometriai pontos geodéziai helye, ezeket mindet beállítjuk, és akkor, amikor ezt megfelelő módon ellenőriztük, dokumentáltuk, akkor utána betonozunk alá a vágánynak. Bent az alagútban ott a kitöltő betonokat tudtuk megcsinálni a budai oldalon, előkészítettük a munkát a vágányoknak a fogadására. Amiben viszont viszonylag sokat tudtunk tényleg előrelépni, az a járműtelepi vágányhálózat, és amit előtte meg kellett csinálni nekünk a közművek a vágányok alatt, víz, csatorna, gáz, szennyvízelvezetés, támfalak, földmunkák. Jelenleg a Móricz Zsigmond körtéri állomás peron szintjén állunk. Ez a peron gránit burkolattal lesz burkolva. Ezekre a konzolos tartókra látszóbeton füstkötényfal kerül, alatta egy végigfutó utastájékoztatási rendszer részét képező berendezés kerül. Ezen minden lényeges, fontos információ látható lesz, ami az utazóközönség megfelelő információval való ellátását biztosítja. A belső beépítési munkák jelenleg a kulisszák mögött folynak, a különböző gépházak szerelése folyik, ezen kívül a gépészeti és elektromos alapvezetékek szerelése. Állomásokon úgynevezett belső beépítés folyik. A belső beépítés azt jelenti, hogy most építik meg a válaszfalakat az állomási szerkezetbe, oda rakják be a transformátorokat, az összes elektromos kapcsolódobozt, és ami ahhoz kell, hogy egy állomásból állomás legyen. Ugyanez a vállalkozó, aki a belső beépítést csinálja, fogja berakni alvállalkozókkal természetesen a mozgólépcsőket, a szellőztetést, a világítást, a hangszórókat, mindenfélét. Ez az a
munka, ami most hátra van. A hátralévő munkák körébe tartozik a nagy teljesítményű, igényes, modern mozgólépcsők és felvonóknak a beszerelése. A 4-es metróvonal mind a 10 állomásán a tervezők nagy hangsúlyt fektettek az akadálymentes közlekedésre. Ennek megfelelően kerekesszékkel az utasforgalmi tér bármely pontja elérhető. A 4-es metró teljes 373 milliárd forintos összköltségvetéséből több mint 40 milliárd forintot tesznek ki a különböző kapcsolódó felszíni beruházások. Játszótereket adtunk át, megújítottuk a 47-49-es villamosvonalát a Kiskörúton. Elkészült a Fővántéri gyalogos aluljáró, amely összeköttetést biztosít majd a 47-49-es villamos, a 2-es villamos, illetve majdani 4-es metró között. Új burkolatot kapott mind a Vámház körút, mind a Múzeum körút. Jelenleg építjük a Kálvin téren a 3-as és a 4-es metróvonalat összekötő aluljárót, csatlakozási pontot. A Kálvin téri aluljáró egy részét már megújítottuk, 2 játszóteret adtunk át, az egyik itt található a Fővántér 5. kerület felüli oldalán, egy dísztérrel egybekötve. Megvan a kapcsolatunk a MÁV vágányokkal, a kelenföldi pályaudvarral. Azon a vágányon keresztül tudjuk behozni most már a sineket, a harmadik sineket és minden szükséges anyagot, ami nagy tömegű áruszállítás vagy nagy súlyoknak a szállítását igényli. A járműtelepen pillanatnyilag 3 épület áll. Ez a 3 épület egyszer a 12 000 négyzetméteres járműtároló csarnok, ahol 10 tárolóvágány mellett van egy javítóvágány és egy járműmosóvágány is, tehát összesen 12 vágány lesz. Van egy pályafenntartási épület, ez a kisebbik itt balra. Ebben tulajdonképpen van egy vágány a pályafenntartási szakszolgálat járművei számára, és egy másik, ahol egy úgynevezett padló alatti kerékpár Esztergána futás közben elhasználódott metrószerelvény kerekeket lehet újra szabályos formára igazítani. Jobbra pedig látható az a központi javítóépület, ahol mindenféle műhelyek állnak rendelkezésre az egész vonal különböző gépei és berendezései javítására, illetve van egy 8 emeletes torony, amelynek a felső 2 szintjén van a vonali forgalomirányító, műszaki irányító és az utas tájékoztató rendszer lelkét adó diszpécser központ. Ez egy hagyományos vágányépítés azzal, hogy egészen korszerű módszereket, korszerű anyagokat használunk. Zaj- és rezgéscsillapítást alkalmazunk lenn az alagútban. Ez 2 részből adódik össze. Egyrészt ezekbe a lekötő szerkezetekben van egy gumipárna, ami csillapít, és ahol ez nem elegendő, ott tömegrugókat alkalmazunk, ami azt jelenti, hogy az alagútnak a tübingére kifektetünk gumipaplant, erre készítjük el azt a kitöltő betont, amelyiken utána a vágány majd nyugszik, és ez a nagy tömeg egybe rugózik azzal a gumival, és ez egy nagyon hatékony zaj- és rezgéscsillapítási eljárás. Well, there's been a lot of criticism locally in the press and in the newspaper, various media sources about this project. From my experience working overseas, a lot of projects finish over budget and way beyond time now. It's not just in Hungary. Ahogy az alagútépítés késésbe került, úgy halmozottan jelentkezett ez a késés a Barostéren a keleti pályaudvarnál, hiszen az alagútépítő késedelmének következtében később fejeződhettek be a szerkezetépítési munkálatok, később kaphat munkaterületet a belső beépítő, a vágányépítő, és majd a rendszereket szállító vállalkozónak is szüksége lesz legalább egy leadó nyílásra. A Barostéren a felszínt azt csak részlegesen fogjuk tudni visszaadni. Ebben a fővárosban van egy fővárosi úgyhogy hatóság, a főpolgármesteri hivatal, és van 23 darab kerület, 23 darab kiskirályság. A kerületeknek rengeteg joga van, egyebek mellett engedélyezési jogaik is vannak. A metroállomásoknak az építését, miután följönnek a felszínre, a kerületekkel kell engedélyeztetni. Most amikor vitáik vannak a fővárossal, az egyik legjobb eszköze ezeknek a vitáknak a rendezésére az, hogy találnak okokat egy ilyen engedély visszatartására addig, amíg a nyalokájukat meg nem kapják, amit meg szerettek volna kapni a fővárostól. Not so much in Hungary as such, but any
brownfield site project like this, where you've got buildings, you've got residents you've got to think about, you've got roads to divert, environmental issues, these are always a problem. They add time, which you know, at the time of tender, contractors can't always picture in how long it's going to take because you need the permits to do something, or people might complain about vibration, noise, dust, and all this affects the progress of the works. Másik ilyen típus probléma a területszerzések. Területeket meg kellett venni, bár igyekeztek a tervezők közterületek alá berakni az állomásokat és műtárgyakat, amennyire ez lehetett, de nem mindenhol lehetett. A kihívások Etteletér környéke, az Őrmezői oldal. A 11. kerület még mindig nem csinálta meg a KST-t. A KST az a kerületi szabályozási terv, ami meghatározza azt, hogy egyes területekre mit lehet építeni. KST még mindig nincs, emiatt nem tudjuk megcsinálni azt a kapcsolatot, ahogy a Kellenföldi pályaudvari állomásnak a parkolóját, ami az Őrmezői oldalon van, rá tudjuk kötni az M1-M7-nek a bevezetésére. Jó hír az autósoknak, hogy a Barostéri kihúzó alagút fölött, Tököli úton jelenleg aszfaltozás zajlik, hogyha az időjárás engedi, akkor valamikor novemberben ez el is készülhet. A Tököli út a téren viszont csak egy év múlva, valamikor jövő november környékén egyenesedhet ki. A végleges felszíni átadások az állomásépítések függvényében valamikor 2011-ben vagy helyenként 2012-ben történhetnek csak meg. Ebben a pillanatban nagyon úgy néz ki, hogy elbukta az Alstom jármű típusengedély megszerzését a hatóságtól. Ha nem lesz jármű, azt jelenti, hogy a közbeszerzési eljárást azt viszonylag könnyű akadályozni, ha van egy ellenérdekű fél, úgyhogy az eljárás maga elbuktácsolhat egy új tender, új beszerzés alapján évekig, és aztán még 3 év kell ahhoz, hogy valaki legyártson egy ilyen jármű csapatot és ezt ide szállítsa, tehát ez egy olyan 3 és 5 év közötti késedelmet jelenthet a projektben. The clients these days, they want a very tight program. This is no worse than you find in other projects. An example being the Metro 1 extension in Sofia. This overran by a 1 year to 18 months, and it was a far smaller project, only 3 stations. I started off in Egypt. I worked in India, Hong Kong, Ireland, Bulgaria, Armenia. I've been all over the world working for the past 25 years doing this sort of project. The people of Budapest should be very proud of this project. It's the first new metro line they've had here for about 20 to 30 years. They'll see things have moved on when they get a chance to use it. I think they'll be impressed by using it